Mondták már azt neked, fiacskám, hogy egy elbaszott kis köcsög vagy. Emlékeim szerint még nem. Pedig az vagy, egy elbaszott kis köcsög. Vagy egy órát késtél. Nézze, nagyon sajnálom. Ugyan már. Ez neked bocsánat kérés, legalább erőltesd meg magad. Ennyi tisztelet sincs a Hoff iránt. Megbudjantál? Vagy azt hiszed, nem fogtam még kést? Hogy nem éreztem nyelvemen a vér ízét? Mert csak egy 20-rangú szarműsort csináltam az életmentőkről, és azért lett a világ egyik legnézettebb tévésorozata, mert egy utolsó kibaszott mászlista lennék. Hát képzeld, feldugtam egyszer egy Vietkong ezredes seglyukába egy gránát nyelét. Csak azért, mert megátkozta a családomat, miközben épp ki akartam vallatni. Pedig én nem is hiszek a keleti hókusz-pókuszban, de meg kellett mutatnom neki, hogy milyen kurva keményen tolom.